Megy. Minden brigádnak szól az üzenet. Délután 2-kor szétvertek minket. A tér környékén razziákat tartanak, kerüljétek el a belvárost. Tudom, hogy sokan vagytok, akik most vidéken rekedtek, nektek csak bátorítást tudunk küldeni. Emlékezzetek rá, hiába kapnak el minket. Hiába cenzúráznak. Mi az utópia útjait járjuk, és áldozatainkkal mérjük a demokrácia idejét. Éljetek a nyilvánosság erejével, halál a hatalom tornyaira. Van egy tartomány, ami a magánélet és a közélet határán helyezkedik el. Ezt a szürkületi zónát képek népesítik be. Egykor valós alakok és események ánképei. Olykor fenyegetnek minket, máskor hozzásegítenek, hogy fogalmat alkothassunk a külvilágról. Ez a relativizálás és az ideologizálás birodalma. Kérem, kövessenek! Errefelé sokan számon tartják azt az 1-2 órát, amikor hazafelé tartanak a szürke házak között. Napközben proli orkok falkái árasztották el a tömegközlekedés járatait. Ismerőseink baljós síradásokkal traktáltak minket. Nekünk még hátra van az a kis idő hazáig, elszigeteltnek érezzük magunkat, és nagyon emberinek. Ilyenkor járunk a legmélyebben a fantázia erdejében. Gyere már! Nincs semmi. Várj. Itt egy őrszem. Erőszakos torra gyűlnek az elnyomult demokraták. Langyos bort isznak a tetán felett. Derű és elérzékenyültség árad szét a levegőben. Ilyenkor, mintha átázott kötéseken keresztül sütne a délutáni nap. Sötét mágusok, korrupt vállalkozó gyermekei, elkényeztetett közalkalmazottak cserélnek névjegykártyát, miközben panaszos kiáltást csattogó muskát elvinni a sor fölött. Erős bűntudatot és sértettséget érzek egyszerre. Erős nyomasztást jobbról és impulzus balról. Impulzus kontrollhiányt és egzisztenciális frusztrációt. Figyelmen kívül hagyhatnak. Félek felismeretlenül elsiklanak kiválóságon felett, mely harcias génjeink páratlanságában tetőzik. A csillagok is úgy akarják, hogy kettősségeim összeforjanak, és nosztalgikus elégtételt vegyenek. Végre itt vagyunk, hogy egy jó nagy darab szennyes felelősséget dobjunk a mérleg megfelelő serpenyőjébe. Fiatalok és elszántak vagyunk. Hamarosan fénybe borítjuk a perifériákat. Gusztustalan. Úgy látszik, errefelé nincs más módszer a hétköznapi problémák megoldására, mint egy testetlen tekintet megteremtése. A periféria birodalmában ez a tekintet 2 formában jelenik meg. Egy személytelen hatalom ránk irányuló figyelmében, vagy pedig abban az elképzelt, távoli pillantásban, ahonnan mi nézzük végig a saját életünk cserélődő színtereit. Ez a pillantás hajlítja maga köré az elképzeléseinket. Vegyünk egy játékost, aki folyamatosan apró veszteséggel zárja a köreit, hogy eltávolodjon és időt nyerjen magának, 2 taktikát váltogat. Megpróbálja átlátni azokat a rejtett szabályokat, amivel a játék kitalálói a nyeresége útjába állnak, vagy pedig fantáziája a játéktér fölé emelkedik, a hűvös magasba, ahol nem kötik le a fájdalmas ellentmondások. Csak hogy a játék másból sem áll, mint ezekből a kényszerszünetekből, és az események fantomképeiből a horizonton. Valójában tényleg nincs egy külső pont, ahonnan átlátnánk a játékteret, mivel maga a játéktér áll ezekből a képzeletbeli, elkülönült csúcsokból, melyek elhelyezkedését hatalmi elgondolások határozzák meg. Az ideologizálás és relativizálás birodalmáról való beszéd magának a birodalomnak a része. Így értelmetlen távolságot tartanunk.
Ez a vidék az eltávolodások rendszere, a miénk, és képes az események javát a belső logikájának alárendelni, egy dolgot viszont nélkülöz, és az a véletlenszerűség. Ideje, hogy bizonyos alkalmakkor, amikor a szürke tartomány ösvényeit járjuk, magunk felé fordítsuk a fegyvert, és belekényszerítsük a véletlenszerűséget a képletbe. Az Állami Közügyi Hivatal programjai ezt a lehetőséget kínálják önnek.